Sziasztok! Szeretném megmutatni az előbb megígért basszus hangzást, ami nekem tetszik. Itt rendelkezésemre áll egy hangológép, ami meg tudja mutatni, hogy be van-e hangolva a hangszerem, vagy nincs. Most tehát annyira nem pontos. Látjuk, hogy egy kicsit lejjebb van az A, mint kéne. Valamint rendelkezésemre áll egy többek között, tehát hogy rengeteg erősítő van, gitár, stb. Egy alap basszus erősítő, valamint basszus ládákból 2 lehetőség van ebbe a programba, egy 2x10-es basszus és egy 8x10-es basszus, egy ilyen alap, valamint 2 csatorna, egy A és egy B, amit tetszés szerint váltogathatók, ha akarok, valamint alatta láthatók a pedálok, bármikor rátehetek, levehetek, szabályozhatok, stb. Én per pillanat most ezt a hangzást állítottam be, szerintem nem szól rosszul. Egy egyszerűbb, majdnem elfelejtettem, Fat Channel. Egy nagyon okos kis, ügyes és sokoldalú szerkezet. Szintén van benne egy equalizer, egy kompresszor, egy gate, külön frekvencia, illetve amit én most per pillanat nem használok, a limiter, ami le tudja nekem szabályozni a hangot egy bizonyos frekvencia tartományba. Ez annyira még nem értek, úgyhogy egyelőre nem használom, nekem most tetszik ez, ami van. Hallgassátok meg, hogy körülbelül hogy szól, amit most beállítottam. Egy egyszerű dobalap megy majd alatta. Mehet. Körülbelül ennyi. Nem tudom, a videó mennyire jön át a hangzás, de nekem ez tetszik, és majd talán az elkészülendő nótákba fogjátok hallani előnyös tulajdonságait ezeknek az eszközöknek. Köszönöm, köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, folytatás következik.